Mostantól a Székesfehérvár applikáción keresztül is jelezni lehet a városban tapasztalt problémákat a közműszolgáltatók, a depónia, a városgondnokság és a polgármesteri hivatal felé. A telefonos applikáció felületén a hiba bejelentési korra kattintva jelezhetőek az észrevételek, a bejelentést a jobb alsó plusz gombra kattintva azonnal meg lehet tenni. Ilyen például, hogyha az időjárás rossz, és mondjuk vihar van éjszaka, és mondjuk egy faága letörik, és ráborul az útra. Akkor erről képet csatolhatunk, hogyha ezt látjuk reggel, mondjuk munkába menet, és utána ezt elküldhetjük a városgondnokságnak, akik a képet elemzik, tudják, hogy hol van a probléma, hiszen GPS koordinátákat megkapják az alkalmazáson belül, és utána el tudnak járni hatékonyabban, hiszen gyorsan értesülnek, és tudják, hogy mit kell csinálniuk. A kategóriák között megtalálható a hulladékszállítás műszaki hiba, a távhőhiba bejelentés, a városgondokság, a fehérvíz és a közlekedés szervezés kategóriák. Hogyha megkapták a jelzést az eljáró szervek, utána ők eljárnak a problémával kapcsolatban, megpróbálják mondjuk a faágas példánál maradva, akkor kimennek, elviszik a faágat az útból, elhárítják a hibákat, majd utána, hogyha ez elkészült, akkor utána felhasználó kap egy visszajelzést arról, hogy az általa beküldött probléma az elhárításra került, és utána többé ugyanúgy járható az út, mint előtte volt. Az applikációs hiba bejelentés tehát a pontos leírás és a beküldhető fényképek által gördülékenyebbé teheti a felmerülő problémák megoldását a szakemberek számára.